És hogy ez miért is fontos? Hát azért, mert minden megtapasztalásunk képekből, ez akár jelen helyzetre vonatkozó, akár egy múltbeli emlékkép, gondolatokból, azaz szavakból, érzésekből és testérzetekből áll. És az alapján, amit így összeraktam magamnak, és amit most át szeretnék adni, van még egy nagyon-nagyon fontos összetevő, ami nagyon ritkán hangzik el, úgy gondolom, és ez pedig a kémia. És ezzel kapcsolatban fogok sok szerintem érdekes dolgot mondani. És akkor nézzük meg, hogy mi a személyiség. Ugye a személyiség az az egyén jellegzetes, ö, egyedi gondolkodási, érzelmi és viselkedési mintázata, ami befolyásolja az interakcióit. Na de mi is az a gondolat? Nézzük meg egyenként, hogy mi az, hogy gondolat, mi az, hogy érzés, mi az, hogy testérzet, és hogy jön ide a kémia, és mit tudunk kezdeni mindezekkel, és egyáltalán mik ezek a képek, és ezekkel is mit tudunk kezdeni. A gondolat nem más, mint elektromos jelek leadása, fogadása, átalakítása az idegsejtek között biokémiai anyagok kíséretében. Tehát, hogyha kicsit elgondolkodunk ezen a definíción, akkor eljuthatunk arra a következtetésre, hogy a gondolat az tulajdonképpen fizikailag létezik, mégpedig az idegrendszerben, az agyban. Az agyunkban mintegy 100 milliárd idegsejt neuron található. Találtam olyan cikket is, ami átlagosan 86 milliárdot jelöl meg, ezért is tüntettem föl. Tehát ez a 86-100 milliárd idegsejt körülbelül e között mozoghat a valós adat. Ami fontos, hogy egy-egy idegsejt 1000 és 100 000 közötti idegi kapcsolat kialakítására képes, ami, hogyha belegondolunk, akkor egy végtelen potenciált jelent, hiszen egy idegsejt rengeteg kapcsolatot alakíthat ki más idegsejtekkel. Ami a számunkra segítőként fontos, az, hogy a gondolataink, a hitrendszereink, az emlékeink, a tapasztalásaink fizikai formában léteznek az idegrendszerünkben, mégpedig szinapszisok, neuronok közötti kapcsolatok formájában. És annak ellenére, hogy végtelen számú lehetőség áll a rendelkezésünkre, mi megtanultunk valahogyan gondolkodni a világról, annak a működéséről, önmagunkról, a többi emberről, vagy hogy mi a számunkra a siker, a boldogság, az elégedettség, vagy mi a jó, a rossz, vagy hogy a másik embernek hogyan kellene működnie. És hogy ez miért is fontos számunkra segítőként. Azért, mert hogy aki hivatásszerűen a hozzáfordulók mentális, érzelmi és testi jóllétének a javulását segíti, az pontosan tudja, hogy a képek, a gondolatok, az érzések, a testérzetek, a múltbeli emlékek, a jelenlegi helyzeteinknek a kezelése mind-mind nagyon fontos és sarkalatos pont egy segítői folyamatban. Hiszen gyakran azt tapasztaljuk, hogy a hozzánk fordulók nehézségeit és problémáit a múltjukkal, az emberi kapcsolataikkal, a konfliktusaikkal, a munkahelyükkel, az életük eddigi és a jövőbeli alakulásával kapcsolatos gondolkodásuk, felfogásuk, és az önmagukról kialakult, általában nehézséget okozó helytelen énképük okozza. És én úgy gondolom, hogy valódi segítséget akkor tudunk nyújtani, hogyha képesek vagyunk őket segíteni abban, hogy egy új nézőpont tudjon kialakulni, hiszen ugye a múlton nem tudunk változtatni. Az életünk jelenlegi helyzetein sem biztos, hogy számottevően tudunk változtatni. Egyetlen egy dolgot tudunk megtenni, hogy akár a múltbeli, akár a jelenbeli helyzeteinket másként lássuk, másként értelmezzük, mert hogy így tudunk mi magunk is, illetve az általunk segítettek is kilépni a megszokott keretből, és megtalálni mi magunk a saját megoldásainkat, és akiknek pedig ezen az úton segítséget nyújtunk, nekik pedig abban tudunk, hogy a saját megfelelő megoldásukat tudják megtalálni. És ezáltal tudják a saját életüket alakítani.